Mielőtt bármit mondanék a Death Stranding 2-ről, a játék ismerete nélkül is jár egy mezei piros pont Kojimának, amiért 6 éven belül összerakta a folytatást. Pusztán a PlayStation exkluzivitásból kiindulva a Sony falai között annyira azért nem kirívó ez a tempó, de azért ott is találunk példát arra, hogy a Bend Studios például a szintén 19-es Days Gone óta nem tudja, mit kezdjen magával. A Naughty Dog ebben a generációban még semmit nem csinált, ami nem remaster vagy remake, és hogy más nem mondjuk, a Bungie is ides-tova 8 éve fejé a Destiny 2-t, ehhez képest, hogy a legendásan nem kapkodó Kojima 6 éven belül szállította a Death Stranding 2-t, azt kell mondjam, üdítőleg hatott rám. A nagy kérdés azonban az, hogy mi van most? Milyen lett a Death Stranding 2, és dögőszinte leszek hozzátok ezzel a témával, iszonyú nagy bajban vagyok most, de próbáljuk meg sorban haladni, és szerintem tisztulni fog az összkép. A történet azzal indul, hogy Sam és Lou bujkálnak a Bridges elől, akik az előző rész végére eléggé megkeserítették az életünket. Ám Fragile rájuk talál, kiderül, hogy időközben létrejött egy másik szervezet, akikkel Amerika egyesítése után most éppen Mexikót szeretnék becsatolni a királis hálózatba, majd kiderül, hogy hasznos lenne ugyanezt megcsinálnunk Ausztráliával is, szóval lesz mit csinálnunk, arra egészen nyugodtan mérget vehettek. Persze, a helyiek segítsége ki fog merülni abban, amit eddig láttunk, hiába vannak föld alatti világok, mint az első részben is, hiába vannak East Fortnotban mondjuk 12.492-en, vagy a Southern Environmental Observatory-ban 22-en, vagy a South Distribution Centerben 92-en, egy lélek nem fog kijönni nekünk segíteni, még a kapuik sem, szóval továbbra is szakadhatunk meg egyedül a kenguruk földjén. Kurva ausztrálok! Egyébként ez nem teljesen igaz, mert egy ponton túl megkapjuk a Magellánt, ami tulajdonképpen egy Metal Gear fej, és ez segítségünkre lesz a kalandjaink során. Hogy ez pontosan mit jelent, mennyire hatékony, meg ilyesmi, arra később még kitérek, sőt, igazából ez az a pont, ahonnan ténylegesen rá kéne térnem arra, hogy mit is tud voltaképpen a Death Stranding 2. Először is nagyon szépen köszönöm a PlayStation Magyarországnak a cikkel készültében nyújtott segítséget, nem pusztán azt, hogy biztosították a játékhoz való hozzáférést, hanem hogy erre lehetőségem volt jó pár héttel a premier előtt. Először is eloszlatnék egy komoly félreértést. A megjelenést megelőzően szárba szökött egy hír, miszerint a Death Stranding 2 történetének, tehát fontos, hogy nem a mellékszálaknak, hanem a történetének a végigjátszása 75 órát fog igénybe venni. Nos, tapasztalatból mondhatom, hogy ez még azzal együtt sem igaz, hogy eleinte még igen buzgón teljesítettem a mellékküldetéseket. Ha valaki hasonló íven fog haladni a játékkal, mint én, akkor is végezni fog valamivel több mint 30 órán belül. Ez így is a játék becsületére válik, csak szükségesnek tartottam jelezni, hogy ne kergessünk bárányfelhőket. Egyébként feltűnő különbséget tapasztaltam a Death Stranding 2 review időszakában az első részhez képest. Míg 2019-ben tulajdonképpen egy iszonyú nagy pusztában rohangáltam, ahol nem volt lófasz sem, tehát se út, se töltőállomások, se menedék, se semmi, így konkrétan tök más játékkal játszottam, mint bárki per mindenki más, aki mondjuk a premier után egy héttel megvette a játékot, mert ott már épített a közösség autópályákat, stb. Ennek köszönhetően akkor már lehetett haladni ebben a világban, ami előtte gyakorlatilag képtelenség volt. Ez azért érdekes, mert a második résznek a review szakaszában már voltak utak, már ki voltak építve a kritikus szakaszok, már voltak figyelmeztető jelzések a térképen. Ebből arra következtettem, hogy nem én voltam az egyetlen, aki annak idején nem igazán tudott mit kezdeni a Metal Gear-ek után a Death Stranding koncepciójával, ahol a legnagyobb kihívást azt jelenti, hogy el tudod-e egyensúlyozni valakinek a kikért pizzát időben. Hogy van-e arrafelé bármiféle közlekedési könnyítés. Viszont így, hogy már tudja az ember, hogy mire számítson, már a korai szakaszban megkezdődött az építkezés, ami során használhatjuk egymás hídjait, rámpáit, létráit, és ez rengeteget számít. Bizonyos értelemben meggyőződésem, hogy a Death Stranding 2-nek hatalmas szüksége volt a Death Stranding 1-re, hogy megtörje a Kojimát körüllengő több évtizedes Metal Gear sormintát, vagy ha jobban tetszik, légkört. De még mielőtt ebbe alaposabban belemennék, szólnék pár szót mai videónk szponzoráról, a Surfsharkról. A Surfshark VPN szolgáltatását szerintem szükségtelen az alapoktól vázolni, mert nem csak nálunk találkozhattatok vele, hanem számos hazai tartalomgyártó igyekszik eljuttatni az üzenetét szélesebb körben. A cég VPN kiberbiztonsági szolgáltatása különösen hasznos lehet, hiszen olyan világot élünk, amikor a nagyvállalatok is ki vannak téve a rosszindulatú felhasználóknak. A Google-től például 1,8 milliárd felhasználói adat szivárgott ki május elején, szóval érdemes nem félvárról venni az online tér rosszindulatát. 100%-os védelem persze semmire sincs, de legalább van lehetőségünk megtenni, amit tőlünk telik. Vírusvédelem, ami alapból nem árt, de ha már itt tartunk, a biztonságos keresés is egy szempont lett az elmúlt évek során. Sőt, ha nem vagyunk elég rutinosak, vagy úgy általában
általában idegenkedünk az internettől, akkor az alternatív ID egy valóságos áldás lehet, hiszen nem kell a saját adatainkat kiadnunk mindenhova, a rendszer generál nekünk alternatív felhasználóazonosítókat, amit a legtöbb felület zokszó nélkül meg is kajár, és utána nem a mi e-mail címünket spammeli szét a hülyeségeivel. Mindemellett, de nem utolsó sorban, a régiókorlátok rugalmas kezelésében is hatékony partner tud lenni. Használjátok a képen megjelent linket, vagy alatta a kódot a vásárlásnál, és tegyetek szert további 4 hónapnyi extrára a Surfshark VPN ölelésében. És most vissza a játékra. Szóval, amit azonnal leszögeznék, hogy a Death Stranding 2 véleményem szerint a jelenleg elérhető legszebb open world videójáték PlayStation 5-re. Ráadásul én PS5 Pro-n próbáltam ki, ahol mindemellett még olyan szemtelenül keveset is tölt, hogy nem hittem a szememnek. A játék úgy indul, hogy én azt hittem, Kojima nekiállt egy ponton drónozgatni valahol a világban, és így el volt magában, és ez lesz a játék intrója. Csak amikor a kvázi drónfelvétel ráfordult végül Sam Bridgesre, majd megjelent körülötte a HUD, akkor tudatosult bennem, hogy ez nem külön felvett B-roll, hanem ez in-game felvétel, így néz ki a játék. Én meg azon perc mindenkit leültettem el és körbemutogattam, hogy elhiszed, hogy egy játék így tud kinézni konzolon? Most, amikor már lassan mindenki megbékél azzal, hogy sokkal többet nem várhatunk a AAA szintértől, mint amit kaptunk tőlük a Prevgenben, akkor Kojimáék villantanak egy olyan minőséget, amit most így hirtelen utána gondolva még senki mástól nem láttunk. Mindez továbbra is a Guerrilla-féle Decima Engine-nel. És hozzátenném, hogy egy kedves barátommal éppen arról értekeztem, hogy Kojimáék többet hoztak ki a Decimából a Death Stranding 2-ben, mint a Guerrilla a Horizon 2-ben. Persze az egy cross-gen cím volt, de akkor is. Vizuálisan egy megveszekedett szó nem érheti a játék portáját, és persze a zenei kínálat még mindig nagyszerű. Aki kíváncsi Kojima playlistjére, az megint bevásárolhatja magát a szerencsés hallgatók közé, egyébként ezek a dalok külön is kioldhatók a játékban. Most nem fogok belemenni a játékmenet alapvető sajátosságaiba, hogy hogyan aktiváljuk az egyes állomásokat, hogyan működik az időeső, hogyan kell egyensúlyban tartani a rakományunkat, mert ezek mind benne voltak az első részben, ezt a videót meg nem szeretném pusztán azzal hízlalni, hogy integrálom a teljes első rész újrázását. Ellenben szeretnék 3 dologról beszélni veletek a Death Stranding 2 kapcsán, és ez a 3 topik nem azonnal merült fel bennem, hanem iszonyú sokat kattogtam rajta alapvetően, mit is érzek ezzel a Death Stranding per Kojima per gameplay per történet stb. Együttállással kapcsolatban. Úgy gondolom, ebben a 3 pontban jobban össze tudom foglalni az érzéseimet, mintha most szolgáljan végigmennék azon, milyen érzés a játékkal játszani. Szóval, az első téma, hogy a Death Stranding 2 milyen mértékben tekinthető előrelépésnek az első részhez képest. Az kétségtelen, hogy nominálisan vizsgálva az újításokat rengeteg minden került be a játékba. Mivel Mexikó és Ausztrália nem éppen a hűvös klímájáról ismert, a szállásunkra visszatérve látni fogjuk, hogy a napszúrás tünetei is gyógyulnak, de bevallom, én a napszúrásból nem sok mindent tapasztaltam játék közben. Ha a havastájon haladunk, kaphatunk a nyakunkba lavinát, ami nyilván ha elsodor az nem jó, de engem valahogy mindig elkerült. Illetve olykor-olykor földrengések is meglephetnek minket. Ilyenkor meg kell állni, kapaszkodni a cuccunkba és megvárni, amíg véget ér. Most már van dinamikus napszakváltakozás, ami vicces, mert az első részben még a lore része volt, hogy a légkörbe került királium miatt nincs napszakváltás, nos, úgy tűnik a második részre ez valahogy megoldódott, szóval amikor a hasunkra süt a nap, valahol a távolban felkukorékol egy kakas. Az időeső már nem csak a szállítmányunk állapotát képes tönkretenni, de a folyók és a patakok is kilépnek ilyenkor a medrükből, tehát áradnak. Erre egyébként felhívja a játék a figyelmet, ha ilyesmire kell számítani, de ennek különösebb jelentősége nincs, továbbra is azt kell nézni, hol, milyen a sodrás, meg olyasmire nem érdemes számítani, hogy például egy patak némi zuhé után Dunává lép elő. Kapunk már homokvihart is, de a játék végéig én ezzel mindössze a tutoriál szakaszban találkoztam, de mint említettem, egy idő után én félretettem a mellékküldetéseket, szóval nem kizárt, hogy egy ponton beküldenek a vihar szemébe, de ennek feltérképezését már a leendő vásárlóra bízom, azt biztosan állítom, hogy a kampány gameplayre nincs hatással. Egy ponton van lehetőségünk egy bányát is beüzemelni, vele együtt pedig felépíteni egy logisztikai célokat ellátó
megállító monorélt, de a későbbiekben ebből sem kapunk többet, de mondom, lehet erre is létezik egy mellékmisszió, de a gerinc történeten haladva erre nem volt több példa. Kapunk egy afféle skill rendszert is passzív képességekkel, de őszintén szólva ennek olyan mértékben nem láttam semmi gyakorlati értékét, hogy egy ponton el is felejtettem, hogy felhalmoztam 210 elköltésre váró pontot. Az egyes bunkerek is talán érdekesebbek lettek, az például feltűnt, hogy az Artist bejárata melletti falon, ahogy halmozzuk a befejezett küldetéseket, gyülekeznek a festmények. Amúgy meg érdemes csinálgatni ezeket a missziókat is, mert minél több csillagunk van az adott bunkernél, annál faszább dolgokat kapunk. Jobb csizmát, jobb puskákat, jobb pisztolyokat, jobb gránátvetőket, jobb merevítőket, stb. Ezzel is az az egyetlen probléma, hogy igazából önszorgalom kérdése, mennyire akarunk ezzel foglalkozni, mert én például egy idő után teljesen elengedtem a kérdést. Mert az alapfegyverünk, na jó, talán a level 2-es változat, de mindenre elegendő. Még a bosszok ellen is, amik egyébként rohadt látványosak, ahol meg mégsem ott meg a túlvilágról amúgy is dobálnak megfelelő felszerelést, ami nem csak a táposabb fegyverek beszerzését teszi indokolatlanná, de sokszor még a felfegyverkezést is, hiszen folyamatosan fogja a játék a kezünket. Úgyhogy itt jegyezném meg, hogy bár az első rész sem volt különösebben nehéz, de a Death Stranding 2 normál fokozaton játszva, ami a 4 nehézségi szintből a harmadik is baromi könnyű játék. És hát végül a Magellán. A Magellán ugye az a Metal Gear fejünk, amit a társaink irányítanak, és úgy is kapjuk meg, hogy most már nem leszünk egyedül, lesz segítségünk. Ez amúgy tényleg hasznos, mert az első rész egyik legirritálóbb vonása az volt, hogyha letettük valahol a szállítmányunkat, akkor az ott maradt. Nem vándorolt a városok között, szóval valamit vagy vittünk magunkkal, vagy ott kellett letennünk, ahova szántuk, különben cseszhettük. Nos, ebben segít a Magellán, ami olyan, mint a Resident Evil játékokban a ládarendszer. Amit itt beteszünk, az mindig meg lesz, amíg a Magellán a közelünkben van. A jó hír, hogy a Magellán minden olyan bunker és bázis között tud közlekedni, ami be van kötve a királis hálózatba. A tárkapacitása pedig lényegében végtelen. Szóval simán felhalmozhatunk benne egy rakás holmit, és ha időnk engedi, akkor leszállíthatunk több dolgot is egyszerre a megfelelő helyre. Ez lényegi továbbgondolása az első részben látott esernyős fast travelnek. Ráadásul ezt is tudjuk idővel skinezni, ahogyan a 3 kerekű Tricruiser motorunkat is, meg úgy általában a járműveinket. Egyébként valamiért ezek sem variálódtak. Szóval van a motor és a teherautó, mint az első részben, és szevasz! De visszatérve, tényleg felhőtlen lenne az öröm, csak hogy a Magellán hajlamos lerobbanni. És nem 10 esetből 2-szer nem működik, hanem inkább 10 esetből 2-szer működik. És természetesen ilyenkor szoktuk megkapni azokat a böszme szállítmányokat, amiket még a járművünkkel sem tudunk elszállítani, hanem csak a lebegtetett kereteinkkel egymás után kötve, gyalog. Egy-egy ilyen menet simán elvihet 25-30 percet, vagy még többet, aminek a végére csodák csodája megjavul a Magellán. De erre is érdemes felkészülni. Mondjuk így tényleg nem nehéz kitolni a játékidőt. Ha a Magellán nem, vagy ennél lényegesen kevesebbszer robbanna le varázsütésre, akkor van egy olyan érzésem, hogy a Death Stranding 2 még 20 óráig sem tartana. A közlekedés és a harcok sokat finomodtak, a motorunkkal például már nem minden második kavicsban akadunk el, hanem minden 10-ben, ami lényegesen kényelmesebb, mint régen. A bázisok megtámadása meg... Nekem azért furcsa, mert a Death Stranding első részének a rendezői változatába bekerült bázistámadás, ami sokban emlékeztetett a régi Metal Gear-es lopakodásra. Ide nemhogy nem került ilyesmi, de ráadásul elég gyorsan rá fogunk jönni arra, hogy lopakodni is maximum annyira érdemes, amíg lőtávolba nem kerülünk az ellenségtől, onnantól pedig give them hell! A fűben lapulás például tök jó lenne, de mivel a hátunkon lévő rakomány miatt simán kiszúrnak, és mindig lesz nálunk rakomány, így gyakorlatilag volt, hogy frontálisan mentem neki az ellenségnek a hídon keresztül gyalog, mert annyira nem volt értelme annak, hogy körbe-karikába csapjak le rájuk, mert igazából nem jelentenek sokkal nagyobb veszélyt riadóztatva összeverődve, mint nekünk háttalálva, rólunk tudomást sem véve. Az AI egyébként egész meglepően ügyes. Ha figyeljük, mit csinálnak egy-egy támadásunk alkalmával, láthatjuk, ahogyan összeszedik elesett harcos társaikat. Egyébként hasonló jellegű összedolgozás már a Phantom Pain-ben is volt, de sokat elárul az ipar pillanatnyi állapotáról, hogy az ilyesmi még mindig képes az újdonság erejével hatni. Tehát így az első pont végére, hogy a Death Stranding 2 gameplay szinten mennyire számít előrelépésnek, nos, nem véletlenül mondtam, hogy nominálisan mindenképpen, de hogy ebből mennyit fogunk effektív hasznosnak találni, az már szerintem nagyon egyénfüggő. Legalább ennyire érdekes a 3 pontból a második pontunk, ami a játékmenet és a történet kapcsolata.
Véleményem szerint ez már az első részben sem volt egyértelmű, azonban a másodikkal jutottunk el arra a pontra, hogy feltegyünk magunknak egy nagyon fontos kérdést. Kojima pontosan miért érzi szükségét annak, hogy videójátékot fejlesszen? Én nem vitatom el, hogy van, akinek a Death Stranding története bejön. Lelke rajta. Viszont a Death Stranding 2-vel eljutottunk arra a pontra, hogy ez a világ már annyira hajlékony és annyira parttalan lett, hogy egy ponton már azon sem csodálkoztam volna, ha egy polkát járó zsiguli jelentkezik be a csapat következő tagjaként. Mert van itt már minden. Összeborulnak az élők a holtakkal, emberek születnek a holtak világában, aki itt meghal, néha visszajár valaki más bőrében. Van egy olyan bábunk, Dolmen, amiben valahogy beleszorult egy lélek. Komolyan egy ponton eljutottam oda, hogy tényleg szükséges értenem, hogy mi történik ebben a játékban, vagy elég csak elfogadnom, amit elém dob. És könnyű lenne azt mondani, hogy ezzel én leírtam a történetet, de ez sem igaz, mert a Death Stranding 2 egyes pillanataiban olyan érzelmi csúcsokat jár be, hogy komolyan facsargatja az ember szívét. És amikor éppen nem tolja fullban a Japánt, mint Hartman esetében, akinek minden feltartott hüvelykujjas mozdulatát egy szívecskével kell nyomatékosítania, akkor tényleg képes a játék megrázó lenni. Ezt van, hogy egy drámai pillanattal éri el, van, hogy egy szemkápráztató koreográfiával, és úgy általában is érdekes, amiről a játék szólna. De ekkor jön a képbe a fekete leves. A játék elküld játszani. Beszél neked életről és halálról, beszél neked vezeklésről és szerelemről, beszél neked szinte már filozófiáról, és egyszer csak kitalálja, hogy vigyél már el pár szennyes alsógatyát a hegylánc túl végébe. Most képzeljétek el, hogy egy barátotokkal dumáltok, ő valami kurva mély témában van benne, de 10 percenként elküld levinni a szemetet, elmegy átkopogni a szomszédhoz, hogy van, beúrik az irodába kiporszívózni, stb. Volt csapatomban volt egy srác, aki totál kiégett a játékokból, és megmaradt bennem, amit mondott, hogy számára a játékok olyanok lettek, hogy vannak az átvezető videók, amik elmondják a történetet, de a játék effektív, az egy mezei sudoku. Általában nem értettem vele egyet, már csak elfből sem, de nagyon megmaradt bennem, amit mondott, és fura, hogy pont a Death Stranding 2 kapcsán jött elő újra, mert az az érzésem, hogy a Death Stranding azért videójáték elsősorban és nem film, mert Kojimát filmes körökben senki nem veszi elég komolyan ahhoz, hogy egy ilyen projektet, ami vélhetően pokoli költséges lenne, megvalósíthasson. Ehhez előbb az kellett, hogy legyen 20 millió Death Stranding játékos, fontos játékos, nem eladás, itt jön ki a PS Plus haszna, ahhoz, hogy az A24 rábólincson az adaptációra. A kérdésem tehát az, hogy Kojima miért készít videójátékot, amikor tisztán látszik, hogy pusztán a játékmenet alapján a Death Stranding 2 legfeljebb formailag videójáték, de leginkább egy művészeti performance. Annak minden előnyével és hátrányával. Hátránya például, hogy Kojima nagyon rosszul bánik a narratív arányokkal. A játéknak az első 7 órája ugyanis tulajdonképpen tutoriál, amit a világon semmi nem indokol. Emellett pedig, bár történik pár megrázó, nagyon megrázó fontos esemény az elején is, érzelmileg a 9. fejezettől kezd úgy igazán beszippantani, ami a játék utolsó harmada. Ezt kicsit luxusnak érzem, különösen annak ismeretében, hogy az első rész a 3. fejezetére már sikeresen elvesztette a játékosok közel 70%-át. A Director's Cut-nál ez az arány még rosszabb. Ebből tanulni kellett volna, nem megismételni, de erre még később visszatérek. Viszont hogy pozitívumot is említsek, Kojima ezúttal bátrabb, mint az első részben, mert most sokkal több Metal Gear referenciát kapunk, egyik-másik meglepően beleállós omázsra sikerült. Ahogyan a címben szereplő Beach a játékban mesdjéje életnek és halálnak, úgy érzem Kojima számára a Death Stranding az a tengerpart, ami határmesdjéje videójátéknak és filmnek. Csak ezt lehet úgy is csinálni, mint a Detroit Become Humannek, ami látványos szinergia a játékmenet és a narratíva között, és lehet úgy is csinálni, mint a Death Strandingnek, ahol a játékmenet konkrétan merőleges a történetre. Hogy lehet egy ennyire izgalmas és szerteágazó történetet megtörni azzal, hogy szállíts le időre pizzát valakinek? Bizony, ez a küldetés megint itt van. Egyébként a Death Stranding 2 azon ritka játékok egyike, amiben már megjelenés előtt alig találni bugot. Csak egy típussal találkoztam, egy ponton beakadt a hang. Végül pedig úgy érzem, időszerű lenne feltenni egy fontos kérdést, miszerint Kojima zsenie. A korszellem előszeretettel dobálja a jelzőket, részint ebbe belejátszik a jó emberkedés, részint az, hogy a jelzőhalmozás ingyen van, részint az emberek szegényes szókincse. Régóta gondolkodom azon, hogy a zseniség a pillanatnak szól-e, vagy egy állapot. Ebbe belemehetnék mélyebben, de ez nem a jelen videó tárgya. De tömören,
Ha ez a dolog a pillanatnak szól, akkor a zseniség technikailag véget érhetett a Metal Gear időszakban. Ha viszont állapot, és Kojima ha esik, ha fúj, ha ébren van, ha alszik, ha Metal Gear-t készít, ha Death Strandinget, mindig zseni, akkor alapvetésnek kell elfogadnunk, hogy a Death Stranding egy zseni munkája. Egy zseni munkája pedig nem lehet középszerű, hiszen ez pont azt jelentené, hogy a zseni nem állandóan zseni, hanem volt egy időszaka, amikor meg tudta élni a zsenialitását. Például nemrég nyilatkozott a játék zeneszerzője, hogy Kojima megváltoztatta a játék számos pontját pusztán azért, mert a belső tesztek alapján túl sok embernek tetszett. Ő meg egy sokkal megosztóbb végeredményt akart. Ez pedig felveti annak a kérdését, hogy a játék születése során egy koherens játékélmény készítése volt a cél, vagy a Kojima-ság hízlalása. Csak mert az előbbi alkotás, az utóbbi pedig már elnézést, de mezei autófelláció. Én úgy gondolom, hogy Kojimának elvitathatatlan érdemei vannak. Elvitathatatlan, hogy ő azon kevés játékfejlesztők egyike, aki még mindig hisz az írásban. Elvitathatatlan, hogy ő azon kevés játékfejlesztők közé tartozik, aki hisz a minőségben. Ő volt az, aki feszegette a PS3 korlátait a Guns of the Patriots-szel. Ő volt az, aki máig az egyik legjobb open world játékot jegyzi a Phantom Pain-nel, még akkor is, ha annak a játéknak nagyjából ebben ki is fulladnak az érdemei. És ő az, aki képes és hajlandó megírni egy szédítően szövevényes élethalál történetet, és ehhez minőségi mocap alapot válogatni. És itt nem csak ismert hollywoodi nevekre gondolok, de a színtér legelhasználtabb nevére, Troy Bakerre is, akinek könyörgöm, adjon már valaki egy Oscar-díjat, amit ez az ember színjátszás címen művel pusztán a hangjával, az több, mint amit mások hanggal és mimikával művelnek a filmvásznon. De visszatérve, Kojima talán az utolsó mindenható kreatívja a játékiparnak, de mindenképpen annak a fél tucat embernek a klubjába tartozik, akiknek a kézlenyomata felismerhető egy-egy játékon, és ezen belül is talán az egyetlen olyan alakja a színtérnek, aki ennek a kvázi rockstárja. Viszont nem szeretném megélni azt a pillanatot, amikor azt latolgatjuk, mi az a pont, amikor a Kojima-ság visszatartja egy játék minőségi fejlődését, és feláldozza a gameplayt egy Word dokumentum és az ego-építés oltárán. A Death Stranding 2-nél még nem tartunk itt, de már bőven látó határon belül van ez a probléma. Összességében, hogy milyen lett a Death Stranding 2 on the Beach, én egy második résztől lényegesen komolyabb előrelépést vártam, változatosabb küldetéseket, érdemi fejlesztéseket öncélú kozmetikai maszatolás helyett, beltéri lopakodós feladatokat, vagy bármit, amitől mondjuk Ausztrália Ausztráliának érződik, nem pedig az első rész helyszínének, csak újra színezve. A hazai sikert még tovább csorbíthatja, hogy ezúttal nem kapott magyar feliratot a játék, pedig ha van sztori, ami igényelné, akkor az a Death Stranding. Úgyhogy maximum a PC-sek reménykedhetnek a fordító műhelyek proaktivitásában. Ha marad az első résznél bevált papírforma, akkor valószínűleg egy év múlva megkapják ők is. De a célközönségnek valószínűleg bőven elég lesz, ha a sztorit tovább bontják. Az más kérdés, hogy ezeknek az embereknek, mármint akiket kizárólag a sztori érdekel, ők fognak-e fizetni 30 000 forintot egy olyan történetért, amit hiánytalanul bepótolhatnak YouTube-ról. Viszont mód felett kíváncsi lettem a 2027-re várható filmadaptációra, szóval, ha másért nem, azért mindenképpen érdemes lehet tenni vele egy próbát, hogy legyen egy közelítő képünk arról, hogy mire számíthatunk 2 év múlva. De Death Stranding 2 ide vagy oda, nagyon szépen köszönöm a figyelmeteket, köszönöm szépen, hogy itt voltatok, a Surfshark hivatkozást és a linket ne felejtsétek el, ha véleményetek van, az jöhet kommentben, hogy tetszett a videó, ne felejtsétek el lájkolni, ha pedig támogatnátok minket, tudjátok, Donablin és YouTube-on külön-külön is megtehetitek. Még egyszer nagyon szépen köszönöm a figyelmeteket, hamarosan újra találkozunk, sziasztok!